Most kinek tartozó pénze? A polgármester. Mennyivel? Mit mondok én? Az előbb azt 30. 30 csak így mondok, amikor Mi? még is adom ember. Cigarettára, meg ennivalóra, meg akar minden is. Még ennivalóra. Ennivalóra? Ennivalóra. Adott nekem. Kicsoda? Péter? A Péter is megint. Ki az? Pityuka? Hiába beszéltetik. Ilyen rendes gyerek. Hangosan beszélj. Van rendes gyerek hudla a kalappal. Kicsoda? A Péter. Péter? Péter. És mennyit kaptak tőle pénzt? Mennyi? Suskát? Suska, 4000. Jaj, azt az 30. Most én hazug neked, fogom vissza. Most is adok. Nekem is. Mit tudott neked? Péter. És hallod? Most mész buliba? Mikor? Meghívott? Hát 20-án. Hétvégén. 20-án. Polgármester. Igen? Hol lakik? Hol lakik? Hol lakik? Itt a nála. Hallod? Hány éves vagy, majom? Na most, Hány éves vagy, azt mondd meg? 17. Mennyi? Ne várj. 17? Te ilyen vagy. Most komolyan, Júli, hány éves vagy? Na most te figyelj itt valahol. Hány éves vagy? Ha itt volna az igazal vagyok most. Nem tudod? Szajkon laktál, akkor hány éves voltál? Mikor Szajkon laktál, tudod? A passzot tudja mostan. Mikor? Itt van az igazal vagyunk. Hallod, de ott laktál a pásztorházban, nem? Tudom, 2 van nekem. Mi 2? 2 igazal vagy. 2? Mi, egy sárga meg egy zöld? Zöld. Sárga nincs? Mondd meg a polgármesternek, Hogy? hogy a testvérek az egészen, hogy jöjjenek ki vacsorázni. Hova? Ki a pincébe. Pincébe? Ja, Milyen pincébe? a bulit akarom csinálni. Mit? Bulit. Milyen bulit? Rendes bulit. Te csinálsz? Ha ki fog muzsikálni? A faszot tudod ki az. Akkor nem beszélek vele ember. Hallod, előbb kivel kiabáltál? Boriskával. Boriskával, ha minek? Ha már nagy szemét. Micsoda? Nagy szemét. Minek? Ha már a markolós szereti a faszt. Nem akarok minden szerelmiben megmondani. Ki az? Markolós, én ismerem tot. Markolós. Hát ki az? Szomszéd. Szomszédja? Persze. Hát ki a markolós? Pénzé. És? Hát kiabáltál? Ha. Nem volt neked pénzt? Én testvérem nincsen. Most lemegyek egy kófusört, iszok. Igen? Egy kófusört, iszok. Igen? Hiába, én megmondom az egészet a sogoromnak, neked igazságomban. Mindenkinek. Hallod? Láttam, hétvégén messzeltél. Ha honnan volt mész? Veszelek neked. Mennyi? Mennyi pénzén? Mennyi? Ingyen. Ingyen? Ingyen megcsinálom neked ötlet. Hát ingyen nem kívánom ingyen. Csináld meg. Ha mennyit akarsz? Hát adok egy 20-ast. Liter bor. Mennyi? Liter bor? Vagy egy lábnak. De itt kell lemeszélni előttem az országutat. Ez itt. Nem, ott lent, az utat. Az aszfaltot kell, meg a járdát. Ez? Azt a parkolót. Ezt akarom fehérre, lehet? Akkor tudod csinálsz? No, Öcső. most elmenj el, akkor mutasd. Egy ilyen csíkot. Innentől, vagy innentől. És? Hát de fehérre akarom az egész, lehet fehérre? Azt akarom, ott fehérre, lehet? Lehet. Az egészet, mennyi mész kell? Nem később. Mennyi? Van neked egy ilyen, mit mondok neked, ilyen deszkát. Igen? Van úgy is otthon lesz. Igen? És van neked egy ilyen festéket. Igen? Egy ilyen léc. Igen? Lécet is. 2, még egy 2 megszögelet, és akkor szépen így megcsinálom. Hát de nem mizét akarok az épület csíkot, az egészet akarom fehérre. Hol? Hát amilyen... A szagúton? Ja. Hát milyen széles? Megbasztak engemet is akkor. Miért? Hát miért basznak meg? Hát fehérre előttem be lehet festeni. Mi? Az utat? Nem maszkalok. Mi? Nem maszkalok.
Hát de ha lefestem fehérre, akkor rámehetnek. Mi az egészet? Az egészet. Ha nem csíkot akarok középre, hanem le akarom festeni az egész járdát. Járdát? Meg az utat. Most megcsinálod, vagy nem csinálod meg? Na. Na, megcsinálom. Mondd meg, hogy mennyi mész kell, és vagy hónap veszek. Csak a Morinak mennyit csinálta ez? Mit? Tehát a választ. 20 000 volt. Te csináltad? Ja, tűvel. Akarsz? Jaj. Csinálod neked akarod. A fütyidre. Na, Hallod? na. Mondd meg a polgármesternek, hogy szombaton. Igen? Szombaton a testvérem az egészen halászai lesz. Igen, és? Hol lesz halászni? Jaj, mit csináltak Péter, öcsém? Jaj, engemet hogy szeretnek ebben. Hogy szeretnek ebben az is kommunak a Péter is, meg az egészen ugye mennek ez a pénztárus, a Mari, meg az egészen úgy szeretnek például sem. Hát hogyan? Ha nincs pizza, az ideg a pálinkások a lányának, ma ad neki. Kinek? Katinak? Katinak. Hát neked ki a Kati? Rokonod? Hát persze, pálinkás. A pálinkás ki neked? Ha nem rokonod. De mi a Józsi, a pálinkás Józsi, az ki neked? Kicsoda nekem. Hát kicsoda neked, na? De jaj, látod milyen polod ez. Hát de kicsoda neked akkor? Az öcséd, vagy apád, vagy ki? Öcsém. Miért, miről? Ha miről? Akkor azért vagytok egyformák. Hát tiszta rahma, mint a pálinkás Józsi, nem? Ha. Te is meg a Kecska is. Ha. Ha is így beszél munkahelyen, mint te, ha. Így morog, tudod? Milyen morog? Hát az öcséd a Józsi. Pálinkás. A sok szilva tevet? Hát lehet, hogy szilvát evett. Milyen szilva? És akkor hogy mondja neked, Batyi? Batyi. Szoktál vele beszélgetni? Ha persze. Hát, a fasz. Nem szoktál vele beszélgetni, ne? Miért ilyen szajkról? Le volt a dupla haz. Hát még kidobtak a tizék, a gágyok? Hát kidobtak szajkról, mi? Vettem egy kizsák szeme, az egészet nincs csak meg lányok. Egész nap így beszéltem ki az egészet. Mi belül is? Mindenhol. Ágy van bent? Malám öcsém. És asztal? Csak azt küldne nekem. Asztal kell neked? Mekkora? Adok egy asztal neked. Szék kell? Szék van? Szék. Hallod? Télen szoktál tüzelni? Ma hónap reggel, lehet, hogy hónap reggel megírdozik. Ki az? Ki? Marci? Hát mi a baja? Most meg ide, ugye itt van-e? Itt a dohányom is. Vagy katapít, mi van nekem tartozásom. És van nekem nem tudom egyik pénzt. Nem mutasd, mennyi pénzed van? Az anyja mondta. Nem lehet, mutasd. Na, ez mennyi? Számold meg. Számold meg, hangosan. Eins, drei, vier. Nem mennyi ez? 2000? Attól Nem mennyi ez? sem volt nekem. Ha 200 forint, ez mennyi? Sem volt nekem is, hogy homolnak a cigaretta meg, nem tudom mennyi, mi alatt nekem is. Ha nekem rokolom. Ki? Marci? Baloló. Baloró? Miről? Ha ugye az anyjáról. Az anyára? Az anyjáról. Az ki neked? A pityukó meg a izi. Igazam? Tudjuk meg az az mi? Hát, én nem mondom. Meg a mama, Milyen mama? a Szavi mama. El volt körbenek a lába. Mama? Ja, jól Róla. Hallod? És akkor a pityukának az asszonya az ki neked? Belki. Hát a Balornak a felesége, ki az neked? Senki. Akkor banyalna neki, mi? Senki. Senki? Ha micsoda nekem? Rokonod, nem? Nekem nem rokolom. Nem? Hallod, nem volt viszont az ödében, mit csinál. Úgy mondom be, 2000 pontos a Kecska is.
Én adok neked. Senkinek nem tud mondani meg. Milyen te? Ez is tudja. Gyere, Sanyi, gyere, mit mondd el? Beszélj! Gyere itt a másik, gyere ide, majom! Gyere! Gyere! Mikor jössz kacálni, majom? Hey! Hát nem figyel. Most van cigije. Most ide jössz, akkor itt is halunk. Félj tőle te. Há? Juhi. Múltkor hallom, megvert a kecska. Hallom, lenyomott egy fülest. Mi? Meg. Hát jó, megyek én, jöcsi, mert reggel feküdni, már este van. Most fölteszek az internetre, jó? A videó. Csak ide figyelj. Na, Csak vigyázz az asszonyra. mit vigyázzok? Mire vigyázzunk? Mit vigyázzok az asszonynál? Vigyázz az asszonyra. Mit? Hogy ne csak két pofont. Minek? Azért. Fölteszek az internetre, jó? Jó volt. Mi legyen a videó címe? Hogy polgármester, hogy bárra készüljön a homodak a rokonok. Ja. Jó. Na, szabad? Szabadon! Öcsém! Jó van. Ja. Jó van? Jó van. Az alkú. Jó, állok. Na, szabad? Szabad, öcsém!